Sipping on that Tennessee. Sziasztok! A mostani alkalommal az Anglia Ruskin Egyetemre jöttem el. Ez Cambridge-ben található, és elsősorban bemegyek az interjúmra. Ebbe az iskolába mesterszakra jelentkeztem, mestergrafikára és tipográfiára, ahol el fogok beszélgetni az itteni egyik tanárral arról, hogy milyen is a szak, hogyan működik itt az oktatás, nyilván, hogy nekem milyen végzettségeim vannak, és hogy mit várok ettől az iskolától. Tehát túl vagyok az interjúmon, és mutatták nekem az iskolát, milyen a felszereltsége a szaknak. Viszont erről nem tudok netessen mutatni egyéb felvételeket, hiszen nem engedték, hogy videózzak, mert ma oktatás van, és egyedül én voltam, akit interjúra hívtak, és a sok diák, a szűk folyosók és egyéb okok miatt nem nagyon díjazták, és mivel ketten voltunk a tanárral és akivel beszélgettem, nyilván ő is a szakról mesélt, a felszereltségről, és közben velem beszélgetett arról, hogy én mit szeretnék ettől a szaktól, tehát ez nem volt kivitelezhető, de el tudom nektek mesélni, hogy mit láttam oda bent. Tehát elsősorban, amint mondtam, körbesétáltunk az iskolában, megnéztük, hogy milyen termek vannak ehhez a szakhoz kapcsolódóan. Én itt a mesterszakot jelöltem meg, a grafika és tipográfia szakot, mivel az iskola kiírt a weboldalára, hogy elfogadnak szakmai tapasztalatot is, mint alapszakos diplomát, amit egyébként sok iskola nem fogad el. És mivel én már dolgoztam a szakmámban, nekem az alapszak nem is lenne nagyon új, hiszen azokat a technikákat tanulnám meg, azokat a programokat használni, amelyeket én már évek óta használok a szakmámban. Tehát ez a fajta alap, mint az alapképzés neve is mutatja, számomra nem annyira oktató jellegűek, mint mondjuk egy olyan embernek, aki ezt most kezdi el. Hiszen idekint az iskolai rendszer is másképpen működik, és akkor most ezzel az alkalommal tudok erről is kicsit mesélni. Tehát Magyarországon ugyebár 14 évesen, 15 évesen kezdi az ember a szakközépiskolát, ezt csinálja ugyebár 4 évig, azután pedig, hogyha akar, marad még szakmára, ha a szakközépiskolába jár, mint ahogy én csináltam, illetve elmehet egy főiskolára vagy egyetemre. Itt kicsit másképp működik, itt a szakközépiskolák 16 éves korban van vége, és az itt tanult tantárgyakat annyira nem veszik mélyen, mint mondjuk mi veszük odahaza. Szóval sokkal kevesebb tanulnivaló, sokkal több a tapasztalat alapú óra, viszont mindezek miatt az embereknek sokkal kevesebb képességét próbálják igazán elmélyíteni. Tehát itt is olyan iskolák, ahol művészeti szakok vannak, viszont az a fajta magas szintű oktatás, vagy mély, nagy óraszámmal meglévő oktatás, például rajzi oktatás nem jellemző, mint mondjuk odahaza. Ezt úgy oldják meg, hogy az emberek általában szakközépiskola után 16 évesen befejeznek, elmennek egy évre főiskolára, college-ra, vagy csinálnak egy foundation year-t, ami arról szól, hogy ez az előkészítő év. Ez azt hiszem otthon is szokványos, tehát otthon is lehet ilyet csinálni. És ebben a foundation year-ben lehet például rajztapasztalatokat szerezni, illetve kicsikét fontolgatni, kipróbálgatni különböző területeket, hogy mit is akarsz majd később csinálni, milyen egyetemre akarsz majd később jelentkezni, illetve az egyetem, ahol jelentkezel, tényleg azt tudja neked jutni, amire neked szükséged van. Tehát itt egy kicsit más az iskola rendszer, és emiatt is voltak például nyitottak arra, hogy én, mint külföldi ember, ezért megpróbálhassam esetleg a mesterszakot is, mert bíznak abban, hogy a képességem, illetve az elkövetett portfólióim, amiket megnéztek, valóban lefedik azt a fajta oktatást, amelyet ugye én kihagytam az évek során. Egyébként nagyon jó véleménnyel vannak a kelet-európai országokból érkezőkről. Tudjuk, hogy Magyarország Közép-Európa, nem pedig Kelet-Európa, de önállók ez így működik, hiszen a keleti blokkban voltunk benne nyilván a kommunizmus idején.
de hogy a lengyel iskolák, a magyar iskolák, valamelyest a szlovák iskolák, bár nem sokat hallottam, hogy ők említenék ezt, legfőképpen a lengyelt, a magyart és a bulgár iskolákat említették, hogy az innen érkező diákoknak nagyon jó rajzi képességük, illetve sokkal mélyebb tudásuk van a szakközépiskolákból is, mint mondjuk az itt lévő diákoknak akár a foundation year után. Tehát ez az oka annak, amik nyitottak voltak arra, hogy én megpróbálhassam egyáltalán az interjúra eljöhessek és megismerhessenek, ami szerintem nagyon korrekt. Még annyit tennék hozzá az iskolarendszerhez, hogy itt az egyetem is kicsit másképp működik, mint odahaza. Úgy van, hogy 3 évig tart az alapképzés, illetve nyilván ha csinálsz foundation year-t, akkor az plusz 1 év, de ugye ez a 0. évnek felel meg. Utána pedig 1 év a mesterszak, nem pedig 2, mint egy Magyarországon, azonban a mesterszak fölött is van még egy, nem is tudom, második mesterszak, hogy nevezzem, ahol igazából még jobban el tudsz mélyülni az adott szakterületedben, és ezután jön a doktori szint, ami az otthoni doktori szintnek megfelel. Ez azt jelenti, hogy az első mesterszak elvégzésével akár már tanár is lehetsz idekint, vagy egyéb európai országokban, bár nyilván az európai országtól is függ, hogy ők mennyire fogadják az itteni végzettségeket. Mindemellett az oktatás is olyan, nem tudom, Magyarországon nem voltam egyetemista, hallottam a kreditrendszerről, de különösebb rálátásom nincs ezzel kapcsolatban. Itt is vannak kreditek, viszont itt nem azután kapsz krediteket, mint ahogy otthon hallottam, hogy fölveszel órákat, megjelensz rajta, esetleg vizsgázol belőle, hanem itt inkább experience, tehát tapasztalat alapú a dolog. Ez azt jelenti, hogy például nem kell fölvenned, nem tudom én, ejtőernyőzést a grafikán, csak azért megint a pontod, vagy nem tudom én, borkóstoló órát. Ezek népszerűek voltak ott, ahonnan én jövök, azért mondom ezeket. Biztos vannak olyan szakok is, amik kevésbé tűnnek értelmesnek. Azt hiszem például a húgomnak, aki a képzőn tanul most Magyarországon, neki van valami elemző tantárgya. A lényeg az, hogy elemezniük kell műalkotásokat, ami szerintem nyilván értelmes dolog. Nagyon jó, hogy ezt megtanulják a gyerekek, és föl tudják használni a saját művészetükben. Azonban az, hogy órákon keresztül gyötörjék őket velük, és például ezen csúszanak el a kreditekkel a év végén, ezt bosszantónak találom. Itt ilyen nincsen. Tehát úgy van, hogy nyilván vannak itt is modulok, amiket meg kell tanulni, és az iskolánként változó, ki annyira veszik komolyan. Találkoztam az iskolával ezelőtt a felvételi időszak alatt, ahol az egész iskola mint egy napközi. Gyakorlatilag bemész az iskolába, elkezdesz dolgozni, dolgozol, amit meg ahogy akarod, és megtudod a tanárnak, minden héten, egy napon van konzultációs a tanárra, meg tudod neki mutatni, hogy mit csináltál, ő elmondja a véleményét, esetleg kérsz a tanácsot a későbbiekben, és utána megint egyedül vagy egész héten. Esetleg annyit kell csinálod, hogy évvégén írnod kell azt hiszem, hogy 2000 szavas fogalmazást arról, hogy mit csináltál egész évben, és ez hogyan hatott rád. És vajon 2000 szó az nagyon rövid fogalmazás. Pláne az angol nyelvben, ahol a fele a névmásokat teszi ki, hogy én vagyok, te vagy, meg hasonló finomságok. Tehát itt úgy működik, hogy 3 rész van osztva az év. Az első évben, vagy az első részében az évnek különböző stílusokat tanulsz, különböző technikákat próbálsz ki, illetve tapasztalatot gyűjtesz, és ezután jön a középső része, a középső harmad, ami pedig arról szól, hogy elkezded azt a területet, amit kipróbáltál, azok közül kiválasztasz egyet, ami iránt jobban érdeklődsz, az kicsikét jobban utána kutatsz, kicsikét jobban elmélyülsz benne, és végül pedig a legutolsó harmadban kell megcsinálni a vizsgamunkát, ami ki is lesz állítva. Itt kell írni egy disszertációt is, nyilván prezentálni kell a munkádat, és utána ezek alapján fogod megkapni a diplomádat. Van egyébként az iskolának egy saját galériája, ez egy bazi nagy terem, ahova kiállítják az itteni munkákat, illetve a városban is van néhány kiállítási hely, egészen a kávézóktól kezdve külön termeken át, ahol ki lehet állítani a saját munkáidat. Akkor most egy keveset mesélek arról, hogy milyen volt a tanárral, akivel beszéltem, illetve hogy milyen volt az iskola, milyenek voltak a termek, amelyeken végigvezettek. Tehát ez az iskola, ez inkább a klasszikus és a régebbi technikákat részesíti előnyben, mint mondjuk a modernebb digitális formákat. Ez azt jelenti, hogy van nekik például külön litográfia termük, külön betűszedő termük, és itt a régi technikákat, a betűszedést, a nyomtatást, a préselést lehet jobban megtanulni, illetve hagyományosabb grafikai technikákat. És ezen felül van még screen printing, ugyebár ami a szitanyomást jelenti, és ezeket a technikákat lehet kipróbálni, később pedig tudja nyilván eldönteni, hogy ez a technika mennyire jön be, mennyire nem jön be, hogyan tudod felhasználni a saját tanulmányaid alatt. Azután
úgy volt, hogy el lettem vezetve a 3D termekbe. Én itt azt gondoltam, hogy a 3D terem azt jelenti, hogy 3D-s grafikai technikákat tanulnak, vagy 3D-s printerek vannak az iskolában, vagy hasonló. Viszont a tanár nem így értette. Nyilván később ezt láttam, mikor már ott voltam, hogy ez arra utal, hogy amit te megtervezel 2D-ben, nyilván grafikusként, azt ki tudod vitelezni 3D-be is. Ez azt jelenti, hogy vannak ilyen faműves és gipszműves termek, ahol például tervezel egy betűt, ki tudod őket vágni, ki tudod őket stancolni, és ezeket fel tudod később használni, ki tudod őket állítani, vagy fel tudod használni később digitális munkákhoz. Igazából teljesen szabad az, hogy mire használod ezeket a dolgokat, nyilván az iskola biztosítja neked ezeket a lehetőségeket. Ezután átmentünk a grafikatermekbe, ahol nyilván mindenféle szerelve Apple gépekkel, ahogy az lenni szokás, és akkor itt találkoztam egy most mesterszakon tanuló diákkal is, aki megmutatta nekünk a munkáját is. Ő különböző motívumokat és formákat használt föl, később különböző betűtípusoknak az elkészítéséhez, és csinált egy pár betűtípus szekciót, illetve ezeknek kombinációjával illusztrációkat és különböző tipográfiai elemeket. Azután mentünk el a 4 szem közti interjúra a tanárral, akivel eddig köbeltem az iskolát. Nagyon tetszett a tanárnak az irodája, tökre emlékeztetett engem arra a helyre, onnan Magyarországról származom, mert ott úgy volt, hogy a tanárok nagyon sokszor, hogyha meg akartak nekünk magyarázni, elővettek a szertárból egy könyvet, amely a saját könyvük volt általában az iskoláé, és megmutatták abban a könyvben annak a művésznek azt az alkotását, amit úgy éreznek, hogy építő jellegű lehet ahhoz a fajta beszélgetéshez, amelyet folytattunk, illetve tanítottak minket. És ezután nyilván körbenézkezett a könyveket ennél tanárnál is, nagyon sok, nagyon szép könyve volt tipográfusoktól, különböző művészektől, és itt kell megjegyeznem, van egy kis hiányosságom, mert én nem vagyok túlzottan tanult ilyen szempontból. Sokat tanultam művészettörténetet, és a tanárom is nagyon sokat meséltek grafikusokról, viszont ez nem óra jellegűen volt nekünk leadva, és kicsit ránk volt bízva meg a saját szorgalmunkra is, hogy mennyire kutatunk ezeknek a dolgoknak utána. És nyilván voltak kis hiányosság, amit a tanárral is megbeszéltünk, viszont teljesen jól fogadta, mert ezért az ember iskolából tanuljon, és ő teljesen nyitott arra, hogy a könyveink keresztül, illetve az ajánlásokon keresztül nyilván én is több tudást tudjak magamba szívni. Egyébként ennek részeként nyáron azoknak a diákoknak, akiknek helyet ajánlnak fel az iskolában, elküldenek egy listát ajánlott olvasmányokról, könyvekről, művészekről, weboldalakról, onnan tudunk tájékozódni, mielőtt neki kezdünk az iskolának. Így a köztünk lévő beszélgetések és kommunikáció sokkal gördülékenyebb lesz, hiszen ha valakire hivatkozik, tudni fogjuk, hogy ja, igen, tudjuk ki az az ember, akire hivatkozik. Illetve ha nem olvasok a könyvet, akkor is még mindig itt van annak a lehetősége, hogy bemegyünk az irodába, és ott megmutatja és elmesél nekünk. Szóval, miután megnézzük az irodát is, jöttek a keresztkérdések, hogy miért akarok ide járni, milyen területen szeretnék kicsit specializálódni, miért gondolom azt, hogy az iskola nekem jó lehet, vagy egyáltalán azt gondolom, hogy jó nekem ez az iskola, hiszen itt még nem voltam soha azelőtt, ezt ők is tudják. Azt is tudják, hogy jelentkeztem máshová alapszakra, nyilván nyílt kártyákkal játszik mindenki, nem hazudunk egymásnak. És nyilván ezeket át kellett beszélnünk, hogy mind a ketten tudjuk, hogy mik a számításaink a másikkal kapcsolatban. Ezután elkezdtem neki bemutatni a munkáimat, először a rajzokat és a festményeket mutattam meg, hiszen az iskolában is ezt a tudást sajátítottam el először, tehát ez volt mindennek az alapja. Azután mentünk át az illusztrációra, ami nyilván ebből valamelyest kiindul. Azután pedig a legutóbb megcsinált portfólióimra, amelyben leginkább webdesign van, illetve vannak benne arculati tervek, logótervek, betűtípus tervek, és a másik portfóliómat pedig az animáció szakra csináltam, ott különböző karakterrajzok vannak, mozgások, illetve beletettem a 3D-s kisfiamnak is egy-két screenshotját, csak hogy lássák, hogy ilyet is csináltam már. Nyilván ezeken végig beszélgettünk, hogy mi az, amit ezek közül legjobban élveztem, mi az, amit szeretnénk tovább fejleszteni, mi az, amire az iskolának van lehetőség, hogy tovább fejleszteni, hiszen nyilván végesek a lehetőségek. Amint mondtam, hogy a felszerelés az leginkább a régebbi dolgokkal kapcsolatos, a régebbi hagyományos technikákkal kapcsolatos, nem pedig az új weboldallal, vagy motion graphics-szal, vagy animációval. Hát az olyan emberek, akik animációt, vagy motion grafikát, vagy weboldal, user experience, user interface és ehhez hasonló újabban kialakuló grafikai irányokat, digitális irányokat szeretnének
tanulni, azoknak ez az iskola nem ajánlott, hiszen nem ezeken van a hangsúly, nem ezekkel foglalkoznak, nem olyan tanárok tanítanak itt, akik ezekhez magabiztosan és jól értenek. Akkor röviden dióhéjban az iskolából, azonban nagyon jó választás. Tehát ezt mind megbeszéltük a tanárral, és azt mondták, hogy majd jövő héten szólnak, ami egyébként szerintem már múlt hét lesz, mire ez a videó felkerül YouTube-ra, de majd bemondják, és én is megmondom nektek, hogy mi lett az eredmény, és hogy mi lesz a döntésem, hiszen már elég sok iskolába jártam, azt hiszem 6 vagy 7 iskolába összesen, ugyannyi szakra jelentkeztem, és van már egy kis rálátásom arra, hogy mi is az, amit jobban szeretnék csinálni, vagy mi az, ami esetleg megadhatja nekem azokat a lehetőségeket, amelyeket csinálni szeretnék és fejleszteni. Mindemellett az iskolának vannak networking, kapcsolatépítéses irányai is, hiszen nem elég azt megtanuljuk azt, hogy mit akarunk csinálni, hanem el is kell adnunk, és ezt nyilván tudnunk kell prezentálni, és tudnunk kell, hogy hol és kiknek prezentáljuk, hogy ugye ezzel állást kaphassunk, vagy megbízásokat kaphassunk. Mivel Cambridge-ben van az iskola, viszonylag közel van Londonhoz, ezért gyakran járnak le Londonba, vagy hívnak tanárokat Londonból, vagy más városokból, esetleg más országokból is, attól függ, hogy az a személy, az milyen kapcsolatban van az iskolával, illetve mennyire nyitott az ilyen dolgokra. Nagyon sok diákjuk van, akik például lengyelek voltak, visszamentek a saját hazájukba, és néhány jönnek látogatóba, illetve órát tartani, és a diákoknak beszélni arról, hogy is működik ez az egész, mikor már ki vagy a nagy életben, és grafikusként dolgozol. Emellett az iskola nem túl nagy, elég nagy, és az egy legrégebbi iskola Cambridge-ben, aki művészettel foglalkozik. Szóval ez nem az az iskola, ahova nagy tudósok járnak, nem az a híres Cambridge Egyetem, ami a világ legjobb egyeteme, hanem ez csak abban a városban található egyetem. Azon az iskolán nincsen művészeti oktatás. Oxfordban ott van művészeti oktatás, viszont erre a két iskolába nagyon korán le kell adni a jelentkezést. Úgy működik, hogy januárban kell leadni, január közep általában a határidő a jelentkezésnek a UCAS rendszerén keresztül az összes iskolának, illetve van néhány szak, ahol egészen márciusig kitolódhat, de ez nagyon ritka, illetve a nagyon népszerű iskolák, mint például Cambridge vagy Oxford, ott már szeptemberben le kell adni a jelentkezésre, ami legalább az nagyon korán van, hiszen még az utolsó évet csinálod az iskolában, ha például a szakközépiskolából jössz, nem tudod milyenek az eredményeit, nem tudsz még semmit arról, hogy mi van, hogy mi lesz, és már el kell döntened azt, hogy hova akarsz jönni, és el kell kezdeni dolgozni rajta, el kell kezdeni pénzt költeni rá, mert sokba kerül az utazás, az, hogy egyre egy városba, pláne ha otthonról jelentkezel, idegen jelentkezel akkor is. Tehát ez az iskola, ez egy viszonylag kis iskola, elég otthonos, van benne modernebb és hagyományosabb régebbi felszereltség is, az épület is két felé van osztva, van egy régebbi viktoriánus rész, ott vannak a művészeti szakok, illetve van egy modernebb rész, ahol például a business classok, meg a hasonló kifinomultabb szakok vannak, és ezzel nem arra célok, hogy a grafika nem kifinomult szak, de hogyha például betűtervező vagy, és csinálod a litográfiát, az festék, az kosz, az mindenféle hígító és egyéb vegyszerek használatával jár, nyilván nem fognak egy teljesen új építésű iskola részbe berakni, hogy aztán szépen leponcsolják az emberek az iskolát. Hát röviden ennyit az iskoláról, nagyjából elmondtam szerintem mindent azzal kapcsolatban, hogy én itt mit tapasztaltam, illetve hogy mit beszéltem az itt lévő tanárral. Sajnos nincs túl sok időm, hogy körülmegyek Cambridge-ben, hiszen ismerőssel jöttem, és nekik kötött az idejük. Ezért lehet, nem tudom nektek bemutatni a várost, és szerintem majd egyszer szánok inkább rá egy egész részt, mert nagyon szép a város, hogy bemutassam nektek, és körbesétáljunk, és ez az rész akkor maradjon csak inkább az iskoláról.